közönségünk hamarosan következik, a Gradisztje Horvát Kulturális Egyesület. A néptánc együttest 1952-ben alapította az akkori lelkes Szentpéterfaji ifjúság. A lelkesedés az idők folyamán cseppet sem enyhült, amit semmi sem bizonyít jobban, mint az alakulás óta eltelt 60 év töretlen munkája és eredményei. A táncegyüttes és az őt kísérő tamburazenekar számos helyen járt az utóbbi évtizedekben. Nagy sikerrel szerepeltek Magyarország szinte valamennyi horvát, korábban délszláv kulturális rendezvényén. A környező országok, így Ausztria, Horvátország, Szlovákia, Oroszország, Olaszország fesztiváljai, valamint falunapjai. Az Egyesület célkitűzései közé tartozik, hogy összefogja nem csak a községben élő, hanem az ország más településeinek horvátságát is, hogy az elkerülhetetlennek tűnő asszimilációs folyamatot lassítsa, példát mutatva ezzel Magyarország más nemzetiségeinek. Az Egyesület számára természetesen legfontosabb a ma még élő népművészet, néphagyományok felkutatása, gyűjtése, feldolgozása, vagy főként a többségi nemzetnek történő bemutatása. Jelenleg a Gradisztje Horvát Kulturális Egyesület munkájában 40 aktív táncos és 8 tamburás vesz részt. Sajnos napjainkban tapasztalható folyamatok nem kedveznek az olyan nagy múlttal rendelkező csoportoknak sem, mint a Szentpéterfaji, de az újabb tagok belépése még reményt ad a nyugodt és minőségi munka folytatására. Mondják ezt magukról, és mindjárt számolom 1, 2, 3, 4, 5, 6, 4, 8, 9. Hát itt több kevesebb a tamburás, ugye? Ez így van? Egyen több a tamburás? Ja igen, útközben ott hátul elbújtak. Még a mikrofonok beállnak. Mondjad el nekem gyorsan, hogy melyik milyen hangszer, és mutassátok föl név szerint, ha van magyarosított neve is, légy szíves. A tambura, maga ez a kicsi hangszer a tambura. Itt vagyunk elő 3-an, a tamburások. Aztán a tambura hangszer család Brács tamburásait, a 2 jóképű fiatalember, 3, bocsánat, akit felemeli. Ott hátul vannak a nagyobb emberek nagyobb hangszerekkel, a kontra tamburásai, és hátul van egy nagybögőnek kinéző újdonság, hiszen az elektronika hozzánk is betört, úgyhogy a tamburabögő helyett van egy elektromos tamburabögő. Köszönöm szépen, tehát akkor jöjjön a 8 helyett 9 tamburás és a Gradisztje Horvát Kulturális Egyesület.
szépen!